fővárosi tengeren is túl. Volt egyszer egy farkas nő, hallgass meg történetét. Mesélt a meddő vitatkozás. Elszökött otthonról végleg, hogy elkezdjen egy új mesét. A nagyvárosi farkas története a 80-as évek elején élő ifjúság egy részének, a csöveseknek egyik himnusza volt. Márhogy azok ki, akik szerették a nemzet csótányát és zenekarát, a Beatrice-t. Feró azt mondja, nem gondolta, hogy ez lesz a védjegye egész életére, de így jár, aki címkéket ragaszt magára. Saját bevallása szerint ma már sokkal megbocsájtóbb, mint a rendszer végnapjainak idején. Tulajdonképpen a rendszeren akartam egyfajta bosszút állni, azon a... Már nem szívesen mondom, hogy kommunista rendszer, mert Magyarországon vannak tisztességes kommunisták is, de a szocialistákat már nem annyira bírom. És igazából ez egy bosszú volt, hogyha nem engedték, hogy a nemzet csalogánya legyek, mert az már volt, akkor mondta, jó, akkor én leszek a nemzet csótánya. És ez eléggé ragadós bélyeg volt. Azt hittem, hogy ez egy ilyen egy-két éves divat lesz, hogy én elnevezem magam a nemzet csótányának. Mára már úgy vagyok vele, egy időben nem szerettem ezt a kifejezést, mára meg már úgy vagyok vele, hogy hogyha egyszer valamit magadra ragasztottál, egy bélyeget, akár negatív, akár pozitív, akkor az egész életedben vinni fogod és vigyed, az a te kereszted. Úgy gondolom, hogy ma egy rendkívül megértő, hogy mondjam neked, lojális ember vagyok a világhoz. Régen nem voltam ennyire, régen nem voltam megbocsátó, ma már sokkal megbocsátóbb vagyok. Sőt, ezt úgy szoktam mondani, hogy én most már elnézem azt, hogy az emberek időnként hülyék akarnak lenni. De hát jogában áll. Hát szegény, miért veszed el a lehetőséget? Az nem tetszik nekem, hogy a politika azért hülyíti őket. Nem kéne, hogy ennyire benyaljanak mindent, hanem kéne gondolkozzanak, hogy egészen más, amikor egy politikus beszél, egészen más, amikor egy rockzenész. Utálom az egész 20. századot, hirtette a Transzparens a színpadon. Feró is egyetért a jelmondattal, szerintem a múlt század nem volt fényes a magyarság szempontjából. Sikertelen volt a 20. század. Tehát annyi rossz történt velünk, ami Mohács óta nem. De most mondhatom, hogy a 21. század minden reményeim szerint, nem csak reményeim szerint, hanem úgy is látszik, hogy ez a magyarok évszázada. Nagyon fontos, hogy egy nemzet az legyen sikeres. Nem mindig az legyen, hogy mi kicsik vagyunk, nekünk jó lesz, meg örüljünk neki, hogy egyáltalán. Én ezeket nem. Én úgy gondolom, hogy Európa vezető nemzetei közé tartozunk. Intellektuálisan is, meg habitusunkban is. És szerintem ezt ki kéne használni. Érezzük jó magunkat, mint Krisztus a kereszten. Áldozzuk fel magunkat a világért. Másik dolog, minden kicsit negatív üzenet. Nem annyira negatív. Optimistán bele a reménytelenségbe. Mert ha nem vagyunk optimisták, és nem bízunk a saját magunk bolondságaiba, akkor a világ nem fog megváltozni, és akkor minket begyötör minket a világ. Én mindig azt gondoltam, és azt is mondom most is, hogy a világ itt körülöttem egy adott szituáció. Most azt, hogy ezt nem fogadom el, vagy elfogadom, a világ ebben nem nagyon törődik. Jobb lenne, hogyha az adott szituációhoz tudnál alkalmazkodni. Próbáld meg abban megvalósítani saját magadat. Nyilván, hogy ez ad egy keretet annak, hogy meddig mehetsz el. Ha egy kicsit arrébb mész, akkor vagy elvisz a rendőr, vagy pedig jön a liberális sajtó és leugat. Ezek mind lehetnek. De én úgy gondolom, hogy nekünk, nekem is alkalmazkodni kell ehhez a világhoz. Tudomásul kell venni, hogy ez dobta a gép, na most ebben vagyok olyan tehetséges, hogy megmutatom magam, hogy én azért ki vagyok. És ez a nehéz. Az ember öregkorára megértőbb lesz, toleránsabb, és
amikor nekiállsz egy emberrel vitázni, aki nem biztos, hogy hülyébb, mint te, csak mi azt gondoljuk, akkor próbáld meg neki megbocsátani, hogy egy egészen más pályán gondol, egészen vad dolgokat, vagy pedig én gondolok vad dolgokat, mert az ellenkezőjét mondom. Tehát, hogy meg kell bocsátani az embereknek, hogy ők használják egyáltalán azt a nagyon kevés eszüket, ami van. Azok a boldog szép napok, kék velek, haját, de nem tudod, milyen jó nélkülen. Azok a boldog.